Az a szokásunk, hogy a vendég vendéget hív, és te is hívtál egy vendéget, Bán Krisztiánt, aki az Occupy Magyarországot képviseli, és itt is van a vonalban. Jó reggelt, halló! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Hát akkor együtt hallgassuk meg röviden, hogy a Menyhárt Jenő kapcsolata hogy alakult az Occupy mozgalommal, hogy hol fedeztet fel őket, és aztán beszéljünk a magyarországi részéről majd, jó? Hát én követtem az eseményeket, akkor pont itt voltam Magyarországon, tehát nem voltam... Krisztián, mikor indult ez a civil mozgalom? Rossz nevet használok, azt hiszem, rossz kifejezést rá, de tegye helyre. A mozgalom jó kifejezés, jó? 2011-ben indult, hát májusban Spanyolországban és szeptemberben az Egyesült Államokban. Mi a lényege? A lényege? Hát tulajdonképpen olyan határok és politikai oldalak fölött álló problémák szülték, mint a gazdasági és politikai elitek összefonódása, az, amit itthon oligarchiaként szoktunk emlegetni. Ugye az Egyesült Államokban főleg a vállalati pénzügyi szektor túlhatalmáról volt szó, hát ez olyan dolgokban nyilvánul meg, mint most nagyon röviden demokrácia deficit és társadalmi egyenlőtlenségek, növekvő társadalmi egyenlőtlenségek. És hát a mozgalom figyelemfelkeltő jellege abban is megnyilvánult, hogy tulajdonképpen éppen azóta, 2011 óta váltak ezek a témák egyre hangsúlyosabbá a globális mainstream közbeszédben. Visszatérek Menyhárt Jenőhöz, hogy itthonról követted a figyelemmel, hogy az Occupy hogy alakul? Igen, én követem egyrészt az amerikai médiát, amihez ott hozzászoktam, ezen belül pedig a független médiát, és erről voltak TV, rádió, online tudósítások, tehát abszolút követtem, és aztán később most, amikor kim volt Amerikában, több volt Greenpeace-es kollégám aktívan részt vett, ez a Zuccotti Parkban volt, ez maga az esemény New Yorkban, amit végül elfoglaltak. Innen az elnevezés? Először a Wall Street-et akarták elfoglalni, igen, de onnan a rendőrség... Kicsit elhajtották őket. Igen, és ez a Zuccotti Park, ez nem messze van a Wall Street-től, és ott ez egy olyan jogi helyzet volt ebben a parkban, hogy itt lehettek. És ez novemberben volt, október vége, november, tehát elég hideg volt, de ott sátoroztak jó ideig. És ez azért érdekes, most nem akarom nagyon hosszúra húzni, de ott mindenféle dolog, tehát ott nem volt áram, azt ki kell találni, hogy ott hogy lehet élni. Úgyhogy sok segítséget kaptak, ez sok mindenkit összehozott, és érdekes volt, ezt mesélték ott, hogy ők ott annyira megtanultak egy parkban élni novemberben, mindenféle eszközék voltak, telefont tudtak tölteni, napelemes, meg biciklivel, generált árammal, mit tudom én, miket főzni tudtak. Hogy amikor a Sandy hurrikán valamivel később New Yorkban ezt a nagy pusztítást csinált, akkor ők voltak akik ott tudtak áramot szolgáltatni az embereknek, mert már élelmet, kitapasztalták, igen. Hát ennek a korosztálynak ez volt a mini hippi korszaka, gondolom. Tudtad, hogy Magyarországon is vannak követők? Én valahol olvastam egy kis hírt, hogy már utólag, hogy volt egy ilyen esemény. Hát itt van Bán Krisztián, akkor hogy igen, úgyhogy ezt pont azért szerettem volna, hogy erről szerettem volna többet tudni. Hát ami azt illeti, nem is csak egy esemény volt, hanem már 11-ben több is volt, nekünk is térfoglaló akciónk a Bankcenternél, de még előtte a globális akciónapon sikerült egy 1500 fős tüntetést összehozni. Az magyarországi léptékekben manapság komoly tömegnek számít. Hát különösen rendszerkritikus témában, tehát az egy nagy siker volt. Hát aztán később tapasztaltuk, hogy amikor a nemzetközi felhajtóerő nem volt olyan erős, akkor már sokkal nehezebb volt Magyarországon is, hogy mondjam, megmozgatni az embereket, mert ugye hát ennek az egész témának nincsen olyan túl nagy társadalmi beágyazottsága. Most a működésnek, ennek a formának nincs beágyazottsága, vagy pedig azoknak a témáknak nincs jó fogadtatása, amelyekkel kapcsolatban megszólalnak? Hát azt hiszem is. Ami a működést illeti, az utóbbi években kezdett el Magyarországon is egyre feltűnőbbé, erősebbé válni a civil aktivizmus. Hát itt nem tudom, gondolhatunk a diákmozgalomtól, hát a hajléktalan védelem, igen. És a többire. A másik pedig igen, hát nyilván a témák sincsenek, vagy voltak annyira beágyazva, ez is változóban van, mert hát ugye 2012 óta, tehát hogy nagyjából Angyán József fellépése óta
a gazdasági politikai elitek összefonódásának témája ugye egyre markánsabb, hát aztán ugye NAV botrány és a többi. Úgyhogy, hogyan jelennek önök meg ezekben a témakörökben? Mert most mindaz, amit mondod, Ángyán József, a NAV botrány, ez az ÁFA ügy, stb. Ezt én a sajtóból ismerem, egy-egy civil megmozdulásra emlékszem az utcán, de az Occupy Magyarországra nem. Mi önállóan nem nyilvánultunk meg ezekkel kapcsolatban, mivel hát ez egy hosszú történet, nagyon nem is szeretnék belemenni, de egy évvel ezelőtt eldöntöttük, hogy stratégiát váltunk, és inkább hálózatépítésben gondolkodunk, így másokkal együttműködésben vettünk részt. Hát például mind a két a NAV botránnyal kapcsolatos tüntetéshez csatlakoztunk, és meg is jelenítettük ott a magunk üzeneteit, de tehát már nem abban gondolkodunk, hogy itt nekünk néhány aktivistának kéne egyedül megjeleníteni ezeket a hatalmas és szerteágazó témákat. Én bocsánat, hogy vágjak közbe, mert ami engem még külön nagyon érdekesnek tartottam az, hogy ez nem egy szervezet, tehát ezt szeretném hangsúlyozni, hanem ahogy szerveződik az Occupy. Tehát igen. Talán ezt érdekes lenne elmondanod, Krisztián, hogy ti hogy működtök, mert mindenki azt gondolja, hogy ez egy másik civil szervezet. Hát igen, ez közvetlenül összefügg az általunk is egyik legfontosabbnak tartott témával, ez a részvétel vagy részvételiség elve, vagy a részvételi közvetlen demokrácia építésére való törekvés, és hát ennek a lényeg az, hogy valódi beleszólást, önrendelkezést, önszerveződést, önkormányzást tekintünk, hogy mondjam, ideálnak. És ez a mozgalom is, tehát már az eredeti spanyol és amerikai, illetve nemzetközi vonatkozásában úgy ezt a fajta működésmódot, az önszerveződést képviseli. Ebben, tehát hogy mondjam, látványosabb és nagyobb méretekben Magyarországon a HAHA az, amelyik jó példa, és hát igazából valamennyire az ő működésükhöz is van közünk, nem csak azért, mert többen tevékenyen részt vettünk benne, hanem például ezt a hallgatói fórum technikát, ezt mi alkalmaztuk először, Emberek Tanácsa módszertan néven, ami ez a spanyol felháborodottak mozgalma, az Occupy mozgalom előképétől való, egy ilyen közvetlen demokratikus döntéshozatali forma. Ezt 2011-ben próbáltuk ki, és aztán átadtuk a módszert a HAHA-nak, és igazából máig az egyik legnagyobb sikerünk vagy örömünk az, hogy ez ilyen szépen el tudott terjedni a hallgatóknak, hála. Hát én azt kívánom, hogy ússzák meg az intézményé válást, ugye, hogy kialakuljanak a belső hierarchiák, hogy mégiscsak van egy vezető személyiség, aki uralkodni kezd, meg stb. Tehát, hogy meg lehet őrizni nyilván ezt a nagyon idealisztikusnak tűnő működési formát. Hát lehet, hogy idealisztikusnak tűnik, nem, de hát működnek, szóval ezt most nem pejoratív értelemben használtam. Hát meg mi abban hiszünk, hogy tehát ugye Gandhi nyomán légy magad a változás, tehát hogyha mi valami teljesen más dolgban gondolkodunk, akkor másképp is kell működnünk. Hát igen, és a hálózatépítés az eleve ugye az Occupy mozgalom látványos kezdeti korszaka után az egyik fő motívuma lett az egésznek, mert ugye az történt, ahogy ugye itt említésre került például az Occupy Sandy nevű kezdeményezés, az történt, hogy ezek a mozgalmak létrehoztak különféle alternatív vagy újító közösségi kezdeményezéseket, mondjuk szociális szövetkezetek, élelmiszerbankok, aktivista csoportok, projektek, médiumok, stb. Tehát ezeknek a hálózatát létrehozták, és mi is ebben a szellemben építkezünk, hogy tudatosítani szeretnénk, mennyi pozitív kezdeményezés van, és megkeresni a módját, hogy ezek minél jobban erősíthessék egymást. Ez szuper. Legyen befogadó közeg Magyarországon, ehhez minél nagyobb létszámban érezzék meg, hogy ez mitől jó és mitől más. Köszönöm szépen Bán Krisztián, hogy itt volt velünk a Occupy Magyarország képviseletében. Őt hallottuk, Menyhárt Jenővel folytatjuk a beszélgetést egy rövid szünet után, most Báder Tamás következik a hírekkel.